Sziasztok! Ma egy szerencsetesztelős játékot mutatunk nektek, amiben álmunkban bárányokat számolunk, akik kerítésen ugranak át, és még egy rémálom is üldöz minket. Most nézzük meg, hogy ilyen furcsa témával milyen játékot hoztak össze, azután pedig értékeljük is. Ezen az ábrándos bárányok, amely 2-4 főig játszható társasjáték, a játékidő mondjuk olyan fél óra, maximum 45 perc körül szokott mozogni a játék előkészítése. Van egy pontozótáblánk, és most én egy kétfős játékot mutatok be nektek. Mindkét játékos a fejét tegye a nullás mezőhöz, ez a pislantás jelölő lesz. Ezen kívül mindenkinek van párnája a saját színével, az pedig a 40-es jelölőhöz. Tegyünk egy emlékeztetőt a pontozáshoz, itt a két játékos mód van, hátul van egy egyszemélyes változathoz, de van külön a 3 és 4 fős játékhoz is egy ilyen táblánk. Van egy rakás ilyen tábla kiegészítő jelölőnk, ezeket egyelőre egy kupacba tegyük ki. A játékos szám függvényében válogassuk ki a kártyákat. A felső sarokban látszik, hogy hány fős játékra vannak ezek a kártyák. Én most csak a kétfőseket vettem ki. Ha 3-an játszotok, akkor a kétfősek, plusz azok a kártyák kellenek, ahol fölül meg van jelölve egy 3-4 fős játék esetén pedig a 4-es kártyákat is rakjátok hozzá. Van nekünk egy kerítésünk, ezt a 10 és az 1 közé, itt egy lyuk is van, oda helyezzétek be, a játéktábla közepére rakjátok a rémet, és minden játékos egyelőre ide a kerítés mellé a saját bárány figuráját tegye ki. A játékosok kapják meg a saját színeikben ezeket az álomjelölőket, ebből most nem mindegyiket raktam ki, csak jelképes mennyiséget. 3 darab szörny is van a játékban, a farkas, a pók és a szellem, választhatok ki egyet, és a hozzá tartozó összes kártyát keverjétek bele a bárány kártyák közé, és ehhez rakjatok ki egy emlékeztetőt, ami megmutatja, hogy pontosan melyik kártyából mennyi is lesz majd ebben a pakliban. Én most elsőre a legegyszerűbb farkast raktam ki, de az összes többi szörnyön is végig fogok menni, hogy hogyan működnek. Ezután még annyi előkészületünk van, hogy innen a pakli tetejéről a legfelsőt azt helyezzük a 10-eshez, a következőt az 5-öshöz, és így már ezeknek a szektoroknak lesz valami jelentősége, például ide az lesz írva, hogy rémülj meg azért, hogy kapj 4 pontot, ami pislogás ebben a játékban, ez pedig azt tudja, hogy lépj előre a legközelebbi olyan mezőre, ahol a másik bárány is áll. Ezeket majd lehet használni a játék során. A maradék pakliból pedig 4 darabot rakjunk ki, mert minden kör végén lesz esélyünk arra, hogy építsük a pályát, és már előre meg lehet majd nézni, mikkel tudjuk majd bővíteni ezt az egészet. Nos, mi a célunk? Az, hogy a fejünk a párnára érkezzen. És aki ezt eléri, az fog nyerni. Ez valószínűleg több kör alatt tud majd csak összejönni, ugyanis minden körben a fejünk halad majd előre, hogy pontokat szerzünk, de ez egy press your luck játék, tehát teszteljük a szerencsénket, előbb-utóbb meg fogunk állni, akkor lesz egy mentésünk, és a kör végén a párnánk is mindig előré fog kicsit jönni. Tehát egyre közelebb lesz a párna ahhoz, és reálisabb esélyünk lesz pár kör múlva, hogy kisebb kockázatvállalással elérjük a párnát. És aki ezt megteszi, az fog nyerni. Nos, hogyan kezdődik a játék? Egyesével mindenki húz kártyákat, ilyen báránykártyákat, hogy csak saját maga néz meg. Csak akkor kell megmutatni, ha valaki egy farkas kártyát húzna fel, akkor azt rögtön meg kell mutatni, és teljesíteni kell, ami rá van írva. Tehát mondjuk ez azt mondja, hogy a rémálom előrelép egy mezőt. Akkor van egy közös dobópaklink, oda lehelyezzük, és akkor a rémálomról így középről előrelépett egyet. És akkor minden játékos addig húz, amíg 2 kártya nem lesz a kezében, és amint ez kialakult, akkor kezdődik el a játék. Tehát a játékosunknak van egy olyan kártya, hogy lépj előre 7 mezőt, a másik azt mondja, hogy lépj 4 mezőt, vagy csípj el egy álmot. Nos, hogyan működik ez a 2 fajta akció? Hogyha valaki azt választaná, hogy csípj el egy álmot, vagy akármennyi álmot, amennyi ide van írva, akkor a saját készletéből, itt vannak az álomjelölők, egyik oldalán végtelen, a másikon egyszer használatos van, az itt látható mezők valamelyikére le kell helyeznie egy álomjelölőt. Ahol sima Z betűk vannak, itt most ugyan azt mutatja, hogy 3 Z, ezt majd később kitérek, hogy ez miért van, akkor is egyet lehelyez, és az azt jelenti, hogy ha majd ide jön, és aktiválja ezt a helyszínt, akkor ez visszakerül hozzá, egyszer használatos a helyszín, ez viszont végtelenszer használható, tehát hogyha most ide helyezné a játékos, mert mondjuk ezt a kártyát kijátsza a dobópaklira, és azt mondja, hogy ő elcsíp egy Z-t,
akkor lerakja ide a végtelen jelölőjét, ezt örökre használhatja ezt a helyszínt, hogyha ide érkezik. És ezután húz egy új kártyát, megint ha farkas lenne, akkor mutatná, és végre kell hajtani azt, ami a kártyán látható. Következő játékos jön, tételezzük fel neki ez a keze, hogy vagy lép 2 mezőt, vagy csípjen el 2 álmot, vagy van egy ilyen kártya, hogy lép 1 vagy 2 mezőt, vagy elcsíp egy álmot. Ő semmiképp nem akar álmot elcsípni, hanem haladni akar előre, azért, mert pontot úgy lehet gyűjteni, hogyha átugrunk ezen a kerítésen. Az pedig csak is egy irányból lehet, visszafele nem lehet átugorni, tehát csak is előre lehet haladni, és akkor nézzük a lehetőségeinket. Ha ezt a kártyát szeretnénk játszani, viszonylag egyszerű, azt mondanánk, hogy lépjünk 2-t. Tehát ide jönne mondjuk ez a karakter, ja nem, most a lila volt, akkor ő jön ide, kijátsza ezt a kártyát, és húz helyette másikat. Nem történt semmi probléma, mert megelőzte a farkast, tehát ez teljesen szabályos. De mi lett volna, ha ő valamiért úgy dönt, hogy ezt a kártyát játsza ki, és azt mondja, hogy ő egyet lép. Az a legnagyobb butaság lenne most ebben a játékban, mert ha oda érkezünk pontosan, ahol a rém van, akkor azonnal megrémülünk. És akkor el kell dönteni a bábunkat, és oldalra fordul. Ez azt jelenti, hogy innestől már csak egy életünk van. Ha még egyszer megrémülünk, akkor buktuk a játékot, és kiesünk ebből a fordulóból. Tehát jobban döntöttünk, hogy inkább ide 2-vel jöttünk. És most tételezzük fel, hogy följönne, mondjuk húzzunk a kezünkbe, megint, hogy 2 kártyánk legyen, följött ez a rémálom kártya, a rémálom lép 2 mezőt. Ilyenkor a farkas egyesével lép, hogy 1, 2. És mivel rálépett arra a mezőre, ahol mi állunk, ezért megijedünk. És ugye mivel egy kártya van a kezünkben, megint húzunk egy kártyát, és akkor azt a kezünkbe vesszük. Tehát megrémültünk, tehát megint megelőzhetjük a farkast, azzal nincs probléma, de ide nem léphetünk, mert ha ide lépnénk, pontosan egyet, akkor lekerülünk a pályáról, és ennyi volt számunkra a játék. És tételezzük fel, hogy mondjuk megint megelőznénk a farkast, aki előrébb jönne, akkor megint csak kiesünk a játékból, mert már másodjára fogunk tőle megrémülni. Lehetnek olyan kártyák, ahol azt mondja, hogy lépés helyett kapsz mondjuk 3 pislogást, 3 pontot, olyankor a fejünkkel itt ezen a sávon le kell lépni ezeket a pontokat. Mi történik akkor, hogyha azt választanánk, hogy csípjünk el egy Z-t, de már nem lenne a készletünkben egy sem, akkor van lehetőségünk arra, hogy elpasszoljuk és nem történt semmi, vagy pedig lent lévő Z-t pakolunk át másik helyszínre. Mi történik akkor, egy játékos mondjuk itt áll, kijátszik egy kártyát, hogy lépj előre 7 mezőt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Átugrotta a kerítést. Biztos, hogy megkapja az 5 pontot, érted? Ez a lila játékos, 5 győzelmi pont. És ebben a pillanatban neki döntenie kell. Folytatja a játékot, vagy kiszáll. Ha kiszáll, az annyit jelent, hogy fixen ennyi pontja van, ezt már nem veszíti el, az emberkéjét, vagy mi az a bárányt le kell szedni a tábláról, kezében tartott lapokat be kell dobni a dobópakliba, és nem húz, elmentette az eredményét. De ha azt mondja, hogy ő folytatja tovább a játékot, akkor megy tovább, de nem szállhat ki, mondjuk lépne a következő körbe 2-t, és azt mondja, hogy kiszállok, nem teheti meg. Kiszállni csak abban a körben lehet, amikor így átugrotta valahogy a kerítést, megkapja érte a pontot, és abban a körben kell dönteni, hogy kiszáll-e vagy sem. Ez azért lesz kulcsfontosságú momentum, mert a kör végén attól függ, hogy mennyivel jön előrébb, közelebb hozzánk a párna, hogy meddig jutottunk ezen a sávon. Látjuk, 2 fős játéknál az van, hogy aki az első lett, az 8-at lépheti, a második csak 5-öt. És mi van akkor, hogyha megrémültünk mondjuk 2-szer, és kiestünk úgy, akkor viszont felébredtünk, akkor fixen csak 3-at léptethetünk előre. Felébredés hogyan alakulhat még ki? Tehát tételezzük fel, mondjuk ez a játékos itt áll megrémülve, ő mondjuk itt áll, farkas pedig már itt. Kihúznánk ezt a kártyát, a rémálom 2 mezőt lép előre. 1, 2. Farkas átugrotta a kerítést. Ez azt jelenti, hogy minden játékban lévő játékos azonnal felébred, teljesen mindegy, hogy felállítva van, vagy eldöntve, tehát ők csak 3-mal léptethetnék ebben a körben visszafele a párnájukat, és olyankor mondjuk 1, 2, 3-mal jön mind a 2 párna előrébb. A kör végén vissza kell állítani, ugye így a fejeket, és akkor a következő körben már itt vannak a párnák, amit el kell érni. Na igen, ezek a helyszínek hogy működnek, hogyha egy játékos odaérkezik egy olyan helyszínre, amin van jelölője,
akkor eldöntheti, hogy használja a képességét, tehát ő mondjuk azt mondja, hogy megrémülve kapsz 4 pontot, tehát hogyha azt szeretné, akkor megrémül, és lelépné magának a 4 győzelmi pontot, és mindegyik ilyen helyszínen, ha van zéd, akkor használhatod. Összefoglalva egy kör úgy néz ki, hogy kijátszol egy kártyát, megcsinálod az akciódat, ha helyszínre érkeztél, akár ennek a helyszínnek az akcióját is, ha átugrottad a kerítést, eldöntöd, hogy megállsz vagy sem, ha folytatod a játékot, akkor húzol egy kártyát, és átadod a kört a melletted ülőnek. Amint vége a körnek, akkor megnézitek, hogy mennyivel lépnek előre a párnák. Holt verseny esetén, ha mondjuk ugyanoda értetek volna mind a ketten, akkor mind a ketten az első helyezettnek járó pontszámot fogjátok lelépni, visszafelé haladva, és ezután a kezdőjátékost azt mindig át kell adni annak az embernek, akinek a párnája legmagasabb pontszámon áll, tehát aki a legrosszabbul áll, az lesz mindig a kezdőjátékos, döntetlen esetén az, aki az aktuális kezdőjátékoshoz közelebb ül körsorrendben, és a kör végén van egy lehetőség, hogy dönthet minden játékos a kezdő báránytól kezdve, hogy vagy 2 darab ilyen Z jelölőjét fölrakja helyszínekre, mindegy, hogy hova szét is oszthatja, vagy akár egy helyszínre is, vagy az itt látható 4 táblából az egyiket megfogja, fölhelyezi valamelyik üres helyszínre, és az ott látható Z-t ráteszi, tehát itt azt mondja, hogy végtelen Z, vagy például a következő játékos ezt választaná, ezen viszont az vagy 3 darab egyszer használatos Z, akkor ő 3 darab egyszer használatos Z-t fogna, és rátenne ide, és akkor mindig, hogyha ide jön és ezt használja, majd akkor egyet vissza kell vennie a saját készletébe. A játék pedig addig tart, amíg az egyik körben, tételezzük fel, mondjuk így állnak ezek a párnák, egyik játékos eléri, vagy túlhalad azon a párnán, ami a sajátja, az a kör még végig megy, tehát nem azonnal ér véget a játék, mert előfordulhat, hogy mondjuk a kék játékos meg itt végez, akkor a játékot az nyeri, hogy aki elérte a párnát, hogyha többen is elérték a párnát, akkor az, aki tovább tudott eljutni. A lényeg hogyan működnek. A farkasról ugye itt már beszéltem, ő nagyon egyszerűen működik, ő mindig egyet vagy kettőt fog előrelépni, vagy van olyan kártya, ami megriasztja a vele szomszédos mezőn állókat. De ő csak ennyit tud, ő egyesével lépked. A szellem, ő ugrálni fog. Az összes kártyáján az van, hogy előre vagy hátra ugrik valamennyit. Viszont tételezzük fel, most az lenne, hogy ugrana 2 előre, akkor ő így ugrik 2, és hiába előzte meg ezt a bárányt, ő nem lépett úgy oda, mint a farkas egyesével, ő mindig csak azokat ijeszti meg, akivel egy mezőn áll. Pók kártyái azok egy kicsit haladóbbak. Az úgy fog működni, hogy amikor először kihúzunk egy pók kártyát, mindig ott lesz egy szám, hogy mennyivel kellene előre léptetni, de addig, amíg csak az első kártya jött fel, a pókhálót kell kirakni oda, amennyit mondott a szám, tehát jelen esetben 2 mezővel. Viszont a pókháló ragadós, tehát innestől kezdve a játékosok mozognak, és mondjuk ez a játékos kijátszana egy olyat, hogy lép előre mondjuk 3 mezőt, nem léphetne 3-at, hanem amint rálép arra a mezőre, ahol a pókháló van, beleragad. És ott meg kell állnia, és csak a következő körben mehet tovább. De ha megint följönne, teljesen mindegy, hogy milyen számmal ellátott pókos kártya, akkor a pók odaugrik, ahol a háló van, a háló lekerül, és akkor azonnal megijeszti azokat a karaktereket, akik ott állnak, vagy pedig akik visszamenőlegesen mondjuk itt voltak, tehát ugyanúgy előre halad, mint a farkas, és utána a következő kártya, ha feljönne, ezen az majd 2, akkor 2-vel kell előrébb rakni a pókhálót, de a szörny is marad, és akkor megint beleragadnak a játékosok, és így fog előre haladni a pókszörny. Nos, ezek lettek volna az ábrándos bárányok játékszabályai. Nézzük meg, mit gondolunk róla. Ez a játék sokáig elment a radarunk alatt, arra kaptuk fel a fejünket, hogy 2022-ben megnyerte a Magyar Évjáték a díjat. De ezen egy kicsit sem csodálkozom, mert egy nagyon igényes, szép grafikájú játékról van szó, ami minden játékos számmal jól működik. Igazából mások lesznek majd a dinamikák, de nekünk eddig még nem okozott csalódást. A kinézet egyébként ne tévesszem meg senkit, mert ugyanilyen gyerekjáték hangulata van, és attól függően, hogy a szabályok is elég egyszerűek szerintem, azért néha eléggé kell számolgatni meg döntéseket hozni, hát ez egy szerencsetestelős játék.
Igen, és a Magyar Évjáték a díjat érdemes figyelni azért, mert szerintem mindig nagyon jól választanak. Tehát ők el szoktak vonatkoztatni ettől a mainstream vonaltól, és merészen választanak be a játékok közül, és eddig szerintem nagyjából minden évben jól döntöttek. Hogy mi a jó ebben a játékban, baromi nagy az újrajátszhatóság. Tehát hiába az alapmechanizmus az, hogy szaladgáljunk körbe-körbe, de mivel a tábla mindig más, azért, mert ezeket, hogy hozzá lehet illeszteni, rengeteg ilyen lapka van. És nagyon ki kell használni a kombóépítést. Nagyon jól össze lehet hangolni a haladást, vagy a képességeket, vagy a pontszerzéseket. Mondjuk egy példát, Szabina mondjuk az egyes mezőhöz beteszi azt, hogy a legközelebbi olyan mezőre ugorhatsz, ahol 3 darab jelölő is van. És aztán csinálj egy olyat, hogy a 10-es mező környékén csinálj egy ilyen 3 kupacosat. És gyakorlatilag, amint az egyesre rálép, már rögtön is a pálya túloldalán találja magát, és nagyon gyönyörű kombókat lehet építeni ebben a játékban, és talán itt érzem a legjobban a tétjét annak, hogy megálljak, vagy ne álljak meg. Mert nem mindegy, hogy mennyit jön az a párna majd előre, vagy adott esetben főleg az utolsó körben, velem is volt olyan, hogy tudtam, hogy ha most még egyszer merek lépni, akkor átugrom a kerítés és odaér a fejem a párnához, de azt is számoltam, hogy rengeteg mondjuk a farkas kártya bent, és jó eséllyel az fog följönni, viszont akkor bukom a kört, stb. Tehát egy nagyon okosan kitalált játékról beszélünk. Nekem egy picit ilyen kinevet a végén hangulata van, de mielőtt félreértenétek, én szeretem azt a játékot, úgyhogy ez egy pozitív visszaemlékezés számomra. Mi ezt egyébként szeretjük kisebbekkel is játszani, és hát a játékidő általában ilyen 2-4 kör alatt lepörög, tehát egészen gyorsnak mondható. Én nagyon szeretem azt is, hogy amit Peti mondott, hogy elgondolkozunk azon, hogy ahogy jön a párna előrébb, így kockáztassunk még, és ezt szépen meg lehet figyelni, hogy az elején még nem szoktunk annyira kockáztatni, de a végén már eléggé. Igen, kinevet a végénből ez a boom szívtál hangulat. Talán ez van meg, hogy nagyon örülünk annak, akkor megrémül a másik, vagy kiesik. Az, hogy 3 lény van benne, nagyon-nagyon jó tesz a játéknak. A farkas tényleg az első pár játék, de nagyon kiszámolható, egyszerű történet. A pók talán a legnehezebb közülük, az a legizgalmasabb. A szellem meg így ugrál, talán a legkevésbé veszélytelen, de az meg tud lepni, hogyha mondjuk rögtön úgy nyit, hogy hátrafele ugrik egyet, és rögtön ott van a 10-esen, akkor egy kaotikus ilyen rohammá válik az egész játék. Szóval ezt okosan kitalálták, és hogy mitől egy nagyon-nagyon elegáns szerencsetesztelős játék ez. Végre egy játék, ami azt mondja, hogy igen, van lehetőséget hibázni a szerencsetesztelés közben. A legtöbb ilyen játék, ugye csapunk föl kártyákat, és akkor valahol megállunk, mint a blackjackbe. És akkor vagy az, vagy boom, szívtál, vagy hát most ennyi jött össze. Itt meg azt mondja, hogy nyugodtan játsszál, egy hiba belefér, és akkor innestől viszont kicsit figyelj oda jobban. És emellett van egy kombó építés ebben az egész játékban, tehát engem abszolút megnyert ezzel. No de, mik a játéknak a negatívumai? A szabályban azért részletesen leírhatták volna, hogy hogyan működnek pontosan a szörnyek, ahhoz, hogy megfelelő információt kapj, ezért fórumozni kell egy kicsit. Ez azért egy negatívum. Igen, a póknál abszolút így van. Én a kinézetével vagyok bajban, mert engem ezt tartott távol sokáig ettől a játéktól. Nagyon fura számomra a borító grafikája, és utána benne ezek a lények is. Nem hiszem, hogy tömegeket fog vonzani, lehet, hogy szebben meg lehetett volna csinálni. Nyilván ez szubjektív dolog, tehát biztos vagyok benne, hogy sokaknak tetszik ez a grafika. Engem távol tartott sokáig a játéktól. Na de összességében hanyast adna erre. Mielőtt elmondom, hogy hanyast adok rá, azért muszáj kiegészítenem Petit, hogy nem a boom szívtál része tetszik annyira, hanem hogy szaladunk körbe-körbe, és oké, örülünk, hogyha a másik esetleg így kiesik, vagy igen, kinek megrémül. Egyébként én azt is szeretem, hogy mindig a fejünk visszamegy a starthoz, tehát, hogy mindig, mintha újra lenne motiváció, de nagyon tetszik az, hogy mindig kicsit közelebb, elérhetőbbé tűnik az, hogy elérjem a párnát. Na de, a pontszám, amit én adok, az egy 8-as, mert szeretem, hogy gyakran előkerül, és igazából ez ilyen szerelem volt első látásra nekünk, hiába sokáig távol tartotta Petit a borító. Amikor játszottunk vele, szerintem utána szinte így rögtön be is szereztük, és hát nagy szerencsénk volt, mert akkoriban így elég erős akciók voltak rá, tehát ilyen 5000 forintért vettük meg, és hát ez elképesztően jó vásár. Úgyhogy én azt javaslom, hogy aki szereti a szerencsetesztelős játékot, mindenképpen próbálja ki, mert nem fog csalódni. Még azoknak is ajánlom, akik nem szeretik a szerencsetesztelőst, mert teljesen más a hangulata, mint mondjuk egy Can't Stop-nak vagy egy Port Royale-nak. Hanyasodok rá is egy 8-ast. Tehát egy olyan játék, amit szeretek, hogy gyakran előkerül. Egy
hatalmas pozitív csalódás volt. Úgy ültem le vele játszani, hogy semmit nem várok tőle, és tényleg úgy álltunk föl, hogy na ezt azonnal meg kell venni, úgyhogy az ábrándos bárányok méltán kapta meg a díjat is, amit kapott, mindenkit buzdítok rá, hogy legalább egyszer próbálja ki, úgyhogy ez az ajánlásuk mára, ennyi lett volna ez az adás, üdvözlöm titeket, Peti! És Szabina, ne feledjétek, Társashoz okosan! Sziasztok!